Szóval Isten hozott az irodámban, itt vannak a kollégáim, itt jövünk inspirációért, és itt fogadunk mindenkit nagy szeretettel. És azért mondom ezt nektek, mert lehet, hogy furcsán nézel, azért, ahogy élünk, ezen a könnyedséggel, ezzel a gyengédséggel, és csak a szeretet kifejezésével, és tudod mit, hogyha ezt megtalálod a szívedben, és megmered ezt élni, és bízol abban, hogy tudod, hogy te szeretetből vagy, szeretetre születtél, és az életed bármely területén, ha ezt fogod kiadni magadból is, és keresed az alkalmat, hogy a szeretetedet kifejezd, akkor figyelj, az utadban senki nem fog állni, és minden rendben lesz. Bízz ebben, mert nem vár rád más, csak a betegség, ami igenis meg fog téged állítani abban, hogy felébredj erre, hogy nem az üzletedet kell fejleszd most, hanem magadat kell fejleszd azért, hogy egy teljes életet élj meg azért, mert itt vagy, és az fogja az üzletedet, az összes kapcsolataidat, az fogja fejleszteni a számodra. És hogyha valami történt az életedben, és elvesztetted ezt a kis fonalat ide-vissza az intuíciódba, a szívedbe, vissza fogod tudni kapni, és tudom, hogy sokszor ehhez segítségre van szükség, ahogy nekem is annak idején segítségre volt szükségem. Úgyhogy figyelj, régóta várod már azt az alkalmat, hogy írjál nekem, most itt van ennek az alkalma, tedd meg ezt, és már ezzel előre fogsz haladni. Úgyhogy egy csodálatos napot kívánok nektek, nektek mindenfelé a világban, nagyon sok szeretettel. Merd megélni az életedet, és én megadom neked hozzá azt a kulcsot, hogy a könnyedébb oldalán fogod tudni ezt megélni.